V. Tamás stúdiójában vagyunk, ahol éppen a Tolvaj Renivel forgatjuk a legújabb videoklipünket, és ez egy közös dal, amit a No End remixelésében jelentetünk meg, és hát nagyon-nagyon szívem csücske most ez a történet, mert igazán közel áll az én stílusomhoz ez a zenei világ, amivel a Reni engem megkeresett. Ez az egész úgy indult, hogy találkoztam a Metzger Vikivel egy interjú kapcsán, és elbeszélgettünk egy 30 percet, és rájöttünk, hogy egy hullám hosszan vagyunk. Ugye a ruhánk ugyanúgy lett megtervezve, a sminkünk is majdnem ugyanolyan, ugye az arcvonások miatt picit más, és a hajunk is minden egyforma, és a koncepciónak a mottója, hogy 2 lélek egy testben. Ez a dal, ez egy ilyen szerelmes ballada, és hogy próbáltuk a videoklipet úgy felépíteni, hogy ugye van egy DJ, aki én vagyok, van egy énekesnő, aki a Reni, és hogy próbáljuk ezt a számot úgy átadni, hogy egy testben 2 lélek van. Viszont gondoltunk, hogy a végére berakunk egy pici kis pikantériát, és nyilván van egy kis simogatás, vagy egy kis odasúgás, ezek ilyen, amikor 2 lélek találkozik, egy énekes és egy DJ, és összeraknak egy tracket. Kíváncsi vagyok, hogy mit fognak szólni hozzá az emberek, akik meghallgatják. Igen, egy picit talán pikánsabb, de egyáltalán nem olyan szinten, hogy ez durva lenne, vagy bármi. Csak így finoman.